Én Pap András vagyok, hát egykor még a Magyar Tudományos Akadémiai Jogtudományintézetének munkatársait. Elég nehéz követni ezt is, hogy most éppen HUNREN magyar kutatási hálózat volt, LKH, sok minden volt már. Emellett az ELTE gazdálkodástudományi karának vagyok oktatója. Tehát az első kérdés, hogy tulajdonképpen mi is, ugye ez is elhangzott, hogy mi az akadémiai szabadságunk. Először arról beszélünk, hogy mi az, hogy akadémia, aztán majd a szabadságról, vagy annak hiányáról, vagy korlátairól beszélnék. Tehát ugye egyrészt fölmen az, hogy a tudományos kutatás, ugye a tudományos kutatás az nyilván az akadémiai szabadság, akadémiai része. Ugye itt ez több részelemből áll, pályázatok kiírása, léte, elbírálása, ugye maga az a kutató, elemző munka, amit a tudományos kutató végez, és a disszemináció, ami nagyon sok mindent magába foglal, a publikációtól, a konferencia részvétel, meg az egyéb fórumok. Ugye az oktatás, ugye nyilván az akadémiai szabadság alatt ezt is értjük, ugye itt is felmerül, hogy most felsőoktatásról, az egyetemről beszélünk, nyilván alapvetően ez a kiinduló pont, de nagyon sokszor, tehát például amikor a Nemzeti Alaptanterv központosítása, meg az ehhez kapcsolódó kérdések, mert ugye ez is sok diskurzusban az akadémiai szabadság részeként merül föl a közoktatás is. És ugye alapvető kérdés az, hogy egyáltalán mi ez, amiről beszélünk, egy közjószág, közszolgáltatás, közfeladat és annak az ellátásról beszélünk, vagy hát ugye ez a corporate university jegyében, tehát, mert ugye létezik egy globális tudásipar, ahol hát van profit, és hát itt ugye a vállalkozás szabadsága az alapvető értelmezési keret. Ugye ez egy nagyon tőkeerős, sok divers portfólióval működő szektor egyébként. Ugye ez is felmerül, hogy egyetemes vagy nemzeti értékekről beszélünk-e, amikor akadémiai szabadságról van szó. Azért a leggyakoribb értelmezési tartomány az egyetem. És az egyetem az tényleg egy sajátos tér, tehát kicsit olyan, mint a Roxford, hogy hát mindenféle bűbályok védik, belépünk, és mások a szabályok. Mások a szólásszabadság, a véleménynyilvánítás szabadságai alapvetően, mert arról szól az egyetem jó esetben, hogy inspirál, provokál, és valami változást ér el, aki bemegy, tehát ez, mint ez a régi gép, még az én matek feladat, hogy bemegy a gépbe valami háromszög, és akkor kijönnek számok, és akkor lássuk, értsük meg, hogy mi történik benne, tehát hogy bejön a hallgató így, kimegy a hallgató máshogyan, tehát végülis ez egy ilyen tevékenység. Azt is látni kell, hogy ennek sok tekintetben mások a szabályai, tehát más a rekrutáció, lehet erre azt mondani, tehát más a transzparencia. Lehet azt mondani, hogy nepotisztikus, vagy legalábbis sokkal diverzebb, nem tudom, szempontok alapján kerül kiválasztásra mondjuk egy egyetemi oktató, mint mondjuk, nem tudom, a munkaerőpiac egyéb szeleteiben, ahol nem tudom, az antidiszkriminációs törvény, nem tudom, szabályai máshogy érvényesülnek. Például itt nyilván az is egy nagy különbség lesz, hogy milyen egyetemről beszélünk, állami egyetemről, magánegyetemről, egyházi fenntartású egyetemről, tehát teljesen az értelmezési, hát nem tudom, vektorok máshogy fognak alakulni. Én néhány olyan kúrens kérdést, és hát nyilván ez most, amit én most így a hát nem tudom, kúrensenek tartok, és hát itt most ugye kilépve a magyar keretekből, tehát az, ami a október 7-ét követően elsősorban az amerikai, de a brit, és egyébként egy csomó Nyugat-Európa egyetemen is történik, az valami egészen elképesztő. A magyar egyetemeket ez az előnye a perifériának, vagy hogy itt ez kevésbé. Tehát nagyon durva dolgok történnek, tehát rendkívül traumatikus élményeket élnek át oktatók, hallgatók, ugye azt látjuk, tehát és minden szereplő hozza azt, amit tudni hoz. Itt is ilyen, tehát egyébként a speech kódok, tehát ki nyilatkozhat, ki nem nyilatkozhat. Pont a mai New York Times-ban volt egy ilyen szerkesztőségi írás, hogy hát ezt az egyetemek maguknak ásták ezt a csapdát, amiben most vergődnek az elmúlt években, hogy bizonyos helyzetekben lehetett szólni, megnyilvánult az egyetem, másokban nem, egy csomó esetben tabusítottak témákat, ugye eleve ugye a donorok hihetetlen mértékben folytak be, most itt az amerikai felsőoktatásról beszélünk, és most azt látjuk, hogy a top, nem tudom, 25 jogi, ügyvédi iroda fordult a vezető egyetemekhez, hogy hát azért most már csináljanak valamit, mert itt súlyos antiszemita incidensek vannak, és hogy védjék meg a hallgatókat. Ugye láttuk olyat is, és ez nagyon nagy vitát kavart, ez is elit egyetemeken, hogy azt mondta csomó potenciális munkáltató, hogy szeretnék látni, nyilvánosságra hozni azoknak
azoknak a hallgatóknak a listáját, akik Hamas vagy palesztin párti, vagy meg Izrael ellenes felvonulásokon vettek részt, ez iszonyatosan megosztotta. Tehát így a nagy amerikai egyetemeknek a jogi fakultása ilyen több száz tehát egyik oldal, másik oldal, tehát tényleg ilyen vérre menő viták folynak ebben a kérdésben most az utóbbi hetekben angol és amerikai egyetemeken. Ami szerintem még egy fontos kurens kérdés, és egy picit engedi az időm, a végén beszélnék az EU-s jogállamisági eljárás magyar vonatkozásairól, tehát az Erasmus Horizon és egyéb helyzettel kapcsolatban, és ugye itt most direkt provokatív módon a konzervatív, nem tudom, jobb oldal terminológiát használtam, ez elég régóta meghatározó, főleg amerikai, de nem csak amerikai egyetemeken, tehát Nyugat-Európában is a kultúrharc, az eltörlés kultúrája, ugye főleg ami Amerikában vannak ezek a diversity, equity, inclusion ügyek, ugye ott is azt látjuk, hogy Amerikában a szólásszabadság, az akadémiai szabadság fellegvára, úgy tekintünk ezekre az egyetemekre, párás tekintettel, hogy hát Istenem, a Yale meg a Harvard, tehát hogy jó, nyilván nem ezekben az államokban, de ott is van ugyanaz, ami nálunk, államok, kormányzók jogalkotást kezdeményeznek arról, hogy például a critical race nem tanítható állami egyetemeken. Tehát ugye ami egy régóta tartó vita, ez is főleg Amerikában, a társadalmi igazságosság hogyan tud megjelenni egyetemi felvételek során, affirmative action viták, egyebek. Ugye ezzel párhuzamosan azt látjuk, hogy hát ugye az ukrán háború óta, de már korábban is Kínában, vagy ezzel párhuzamosan most nagyon felgyorsultak ezek a Konfuciusz Intézet bezárások, orosz kutatási programok lezárása, tehát itt is nagyon sok minden történt az elmúlt néhány hónapban, és hát ugye akkor itt van a mi ügyünk, Ádám Zoltán kollégánk ügye, amint a kurens kérdések. Jó, akkor akadémiáról beszélvén, akkor a szabadság. Ugye a szabadságnak, ugye ez egy ilyen, hát legalább 4 fontos szereplője van. Az állam, a felsőoktatási intézmény, akkor most már egyetemről beszélünk, hallgatók és az oktatók. Más szempontokkal, más és más helyzetben. Most ez a leginkább elnagyolt része az előadásomnak, például az oktatáshoz való jog hiányzik belőle, itt nagyon sok minden már elhangzott, hogy mi lehet, csak nézzünk néhány dolgot, hogy mi az, ami fölmerül akadémiai szabadság kapcsán, és egy csomó esetben kérdőjele, hogy ez vajon része, tehát most a hallgatók részéről. Tehát úgy pont ugye ez az Izrael ügy meg egyebek, része például a tiltakozáshoz való jog az akadémiai szabadságnak, vagy egyébként a, nem tudom, gyülekezési szólásszabadság része, milyen keretben viszonyuljunk ehhez. Ugye elég gyakori ez a deplatforming, hogy akkor bizonyos előadókat a hallgatók, ugye az is, hogy ki beszél a hallgatói közösség nevében, nyilván egy egyes érdekcsoportok nevében, őket meghívhatjuk, őket távol tarthatjuk-e az egyetemről. Ebben a kérdésben valamilyen állásfoglalásra kész tették az intézményt, a fenntartót. Ugye ezek a viszonylag régóta folyó viták arról, hogy mi hangozhat el a tantermekben, hogy ezek biztonságos terek, ahol szólni kell azelőtt, hogy a hallgatók érzékenysége sérüljön. Ugye azokat lehet olvasni ilyen felsőoktatási szaklapokban, hogy ez egy rendkívül komoly kihívás Nyugat-Európai Amerikai Egyetemek az oktatók számára, hogy főleg a Covid óta rendkívül széles körben, hát nem is az, hogy több van, de mindenképpen nagyobb érzékenység van ebben kapcsolatban, a mentális betegség, mit tud kezdeni ezek is teljesen új dolgok, tehát ezt se látjuk egyébként az egyetemen, a Oxfordon kívüli munkaerőpiacon, hogy jön az egyik szereplő és azt mondja, hogy nekem most mentes problémám van, ezzel foglalkozzon a munkáltatód. És ezek abszolút valid és releváns kérdések. Ugye azt is látjuk, hogy az egyetemek az egyik helyszínei nem is csak szexuális, hanem egyéb tekintetű zaklatás, ezeknek külön speciális eljárásrendje van, sokkal erősebb védelem, egészen más jogi rendszerben folynak az ezzel kapcsolatos eljárások, mint egyébként a Oxfordon kívüli munkaerőpiacon. Nagyon kiemelt terei a különböző identitás akkomodációnak a felsőoktatási intézmények, nem tudom, gendersemleges vécék, menstruációs termékek elhelyezése gendersemleges módon, nem tudom, vallási jelképek elhelyezése, vagy éppen azoknak a tilalma. Ugye itt is nagyon sokféle intézményről beszélünk, amikor egyetemről beszélünk. Melyek az ünnepnapok? Elő lehet-e írni öltözködési előírásokat, vagy sem? A menzán milyen ételek legyenek, vagy nem legyenek? Lehetnek-e, nem tudom, nemi szempontból, nem tudom, szegregált elemei a képzésnek, van-e helye kötelező, nem tudom, imának, eskünek, hitvallásnak, ugye ezek nagyon gyakori kérdések az
az egyetemeken. És akkor hát ugye ide tartozik a kurikulum szabadsága, amely ugye mindig az akkreditációs, és majd azt látjuk, hogy ez nem egy érem, aminek 2 oldala van, hanem legalább 3 vagy 4 oldala van, az már nem is érem, hanem valami értékes kocka talán, hogy hát itt az intézmény szabadságát azért minden esetben majd befolyásolni fogják bizonyos akkreditációs környezet, tehát hogy az a diploma, amit kiadnak, az egyáltalán létezhet-e. Az egészségvédelem mindig, ugye ez egy újszerű dolog, kimondhatja azt, hogy akkor most nem tudom, ilyen járvány, akkor innentől kezdve ilyen oktatás, valaki befizeti a tandíjat egy A-típusú szolgáltatásra várva mondjuk az Egyesült Államokban egy közepes méretű, nem tudom, tengerparti nyaralóárát, és akkor cserébe meg hát kap egy széles sávú interneten elérhető, hát nem tudom, online képzést. Jó, ugye kötelezettségek, mik a hallgatók kötelezettségei, mennyiben kell tiszteletben tartani mások érzékenységét, nekem mindegy. Plágium, mesterséges intelligencia, tehát nagyon sokféle olyan kérdés van, ami vagy beletartozik az akadémiai szabadságba, vagy nem. Ugye az oktatók esetében fölmerült igen, hát az értékelés vagy a vizsgáztatás szabadság. Nagy kérdés, hogy mit jelent a kurikulum szabadsága. Különösen megint csak más és mást fog jelenteni egy állami, egy magán, egy egyházi intézmény esetében. Ettől függetlenül, vagy ebben párhuzamosan jelentkezik a szólás szabadsága, tehát miről beszélhet, tantermen kívül, ugye ez a kollektivizm jelensége. Ugye a tisztességes eljárás az előbb említett zaklatási, vagy ilyen méltóságot sértő eljárások esetében megint csak teljesen más formában jelenik meg. Ugye egy külön kérdés, és kicsit ez a 19. századi ilyen munkásmozgalmi, ilyen klasszikus szakszervezeti, nem tudom, kérdéseket érinti. Ugye a Magyarországon ez kevésbé van, de Nyugat-Európában, az Egyesült Államokban a munka nagy részét határozott idejű és a határozatlan idejű szerződésre, tenyőre esélyt sem kapó, nem tudom, oktatók végzik a munkát sokkal kevesebb pénzért, mint majd ha még lenne néhány percem, akkor arról is beszélnék, hogy az ő helyzetük az öncenzúrával kapcsolatban egészen más lesz, mint a tenyőr által védett oktatóknak. Tehát a tisztességes munkakörülményekbe ez is beletartozik, az egészségvédelem, tisztelet, stb. Jó, bocsánat, másik irány. Az intézmény esetében ugye megint csak ugye fölmerülhet még liberális rendszerekben is, hogy hát a tanszabadságban egy magánintézmény, egy egyházi intézmény hogyan tud, melyek azok a legitim keretek, amelyek között ezeket korlátozni tudja. Ugyanez vonatkozik a különböző akkomodációs kérdésekre. Jó, és akkor végül az állam esetében ugye fölmerülhet, hogy hát korlátozhatja-e a beszédet tartalom alapján az állam? Mondhatja-e azt, hogy na jó, már pedig itt nem tudom, Hamas relativizáló beszédeknek nincs helye az egyetemen, ugyanúgy, ahogy nincs helye másút, ez belefér vagy nem fér bele. Előírhat-e kurikulumot? Van-e olyan, ugye azt látjuk, hogy a gyakorlatban van, hogy azt mondja, hogy már pedig társadalmi nemek nincsenek, már pedig critical race nincsen. Támogathat-e kiemelten mondjuk a kormányzat számára rokonszenves irányú képzési formát működtető intézményeket? Jó, egészségvédelem megint. Jó, nagyon röviden akkor felpörgetem a dolgokat. Ugye az akadémiai szabadság korlátozásának ugye 4 különböző dimenziója, legalábbis 4 elkülöníthető. Vannak, hát ezt nem nagyon kell magyaráznunk, illiberális, autokratikus kormányzat eltapossa az akadémiai szabadságot. Ugye láttuk, vagy hát majd esetleg erről lehet beszélni, hogy ugye a piac is nyilván támogató, de korlátozó tényezőként is felmép. Egy ilyen külön dimenzióként jelenik meg, és azért ez megint csak hogy a piachoz is kapcsolódik, hogy az autokratikus, illiberális államok, kormányok megjelennek egyébként liberális, nem autokratikus államok felsőoktatási intézményében is, a rendkívül sok pénzt hozó vendég diákok részén, és azért ez egy problematikus dolog. Ugye megint csak a kultúrharcra utalva, egyébként ez egy egészséges eleme egy társadalomnak, hogy vita folyik a társadalom igazságosság meg egyéb kérdéseiről, és hát mindás lenne ennek a tere, ha nem egy felsőoktatási intézmény, de ettől függetlenül ez egy problémát jelent. Ugye maga az akadémiai szabadság korlátozása 3 féleképpen jelenik meg: külső nyomás, belső, a munkáltatótól származó nyomás és az öncenzúra. Ez egy nagyon fontos kérdés, ugye mondom, részben összefügg a foglalkoztatás módjával, nyilván máshogy fog az akadémiai szabadsághoz vagy az öncenzúrához viszonyulni az, aki határozott idejű, és egyébként a hallgatók, meg az intézmény, meg a mindenkitől való anyagi kiszolgáltatottság állapotában van.
Jó, nagyon röviden, ezt nem fogom elmondani, én 13 területét, de hát a lista szabadon bővíthető, és hát a rendszerünk bővíti is. 13 formáját különítettem el az akadémiai szabadság korlátozásának, ugye ez Magyarországon, publikációk, rendezvények, közfinanszírozás megvonás, politikai kiváltós intézmények létrehozatala és támogatása, képzések vagy intézmények akkreditációnak visszavonása, politikailag megbízható egyetemi vezetők, akár önbeporzásra is képes vezetők megjelenítése, oktatási kurrikulum, ezt felírta mindenki, ezt szerintem védesd le, intézményrendszer privatizálása, tehát hogy itt munkaviszony megszüntetéstől kezdve, tehát itt én ezt a 13-at azonosítottam be, de hát mondom, lehet ennél több. Nagyon utolsó gondolatként, amiről szerintem érdemes magyar összefüggésben beszélni, ez az EU jogállamisági eljárásával kapcsolatos, hogy itt valóban egyébként az elhibázott brüsszeli szankciókról van ez szó, ahogy az óriás plakátokon olvashatjuk. Ez egy nagyon nehéz kérdés, ugye két dolog, és tényleg egy perces befejezem, vagy másfél, hogy ugye egyrészt ez amire utaltál, ez a patchwork jogalkotás, amit az én kedvenc metaforám erre a Kim Lane-Seppel, így a Franken-state, tehát hogy tényleg azt, hogy lehet mondani, hogy hát az angol szabályozásban ez van, a norvégban ez, és hát ebből egy szörnyeteget létre lehet hozni, na ez már nem működik. Tehát ezt a NER elején a nemzetközi szervezetek, a Velencei Bizottságtól kezdve ezt mindenki szépen megette, ennek a pávatáncnak vége van most, tehát ez a jogállamisági eljárás. Ez egy nagy dilemma egyébként, hogy mit csináljanak autokratikus, illiberális rezsimekkel, ugye ez a defund divest dilemma, meg közben meg arról van szó, hogyha mégiscsak van pénz, akkor nem tudom, a szabadság kis magját még lehet ezzel öntözgetni. És akkor két kérdés, az egyik, hogy kell-e vajon a NER-ben, szükség van-e tudományra és magas színvonalú oktatásra. Mindenki azt gondolta, hogy ezt nem fogják hagyni, mert azért az Erasmus meg Horizont pénzek azért jól fognak jönni, mert abból is lehet térkövesíteni, meg szóval, hogy úgy tűnik, hogy nincs erre szükség. Úgy tűnik, hogy nincs szükség a NER-ben, tehát a közoktatásban sem a legalapabb fizikai munkánál bonyolultabb feladatokat ellátni képes diákokra, és az se baj, aki meg nem akar, az menjen el. És akkor igazából az utolsó kérdés, hogy én korábban mindig azt gondoltam, hogy jó, de mit lehet tenni, és azt gondoltam, hogy hát azért a nyilvánosság előtti kiállás, és az értékelhető nemzetközi tudományos munkalást, kekvásítás, meg ilyesmi, az bizony védettséget fog adni, és ironikus módon pont volt egy Ádám Zoltános ilyen példa abból a PowerPointból, amit most frissítettem, akkor az még egy pozitív példa volt, hogy hát tessék, itt van Ádám Zoltán, Harvard, kiállt, beperelte, tessék szépen, a nyilvánosság, meg a harvardi pedigree az bizony védelmet fog adni, hát azért nincs, hogy egy ilyen embert kirúgnának, hát most nem tudom, tényleg nem tudom, hogy mi van. Azt gondolom, hogy a legnagyobb veszély, vagy az egyik nagy veszély az öncenzúra, és hát ezzel azt lehet mondani, hogy nem kellett volna hagynunk, meg hát aki még bent van, az ne hagyja. Akármilyen nehéz is ez. Köszönöm szépen, bocsánat a túllépésen.